Kedves vendégek! Egy kis csendet kérek, már gyenge a hangom és halkon beszélek. Már mint költöző madár, ki búcsúzik fészkétől, úgy búcsúzik a mennyasszony az ő szüleitől. Búcsút int a háznak, hol élt, hol a szülei nagyon szerették őt. De bármennyire is faj, szíveknek a válás, az élet útja nem lehet megállás. A sorsnak könyvében is úgy van ez megírva, lányból lesz az asszony, bimboból a rózsa. És a rózsaszálnak most eljött vőlegénye, hogy leszakítsa és keblére tűzze. Keblére tűzze egy örök életre, jó és nehéz sorsba legyen a hitvese. Most arra kérem, hallgassák meg mennyasszonyunk szavát, midőn megköszöni szülei jóságát. Először búcsúzok az édesapámtól, aki most elválik kisebbik lányától. Nagyobbik lányától. Drága édesapám, kit úgy nagyon szeretek, engedd megköszönni sok jó tetteidet. Bár megköszönni nem tudom, leszek-e képes, amit értem tettél, jó apám, te édes. Nem kíméltél soha semmi fáradtságot, csak hogy boldognak lásd a te kis családot. Minden kívánságom parancs volt számodra, csak hogy bánatárnyat ne nyomjon gyermeki arcomra. Áldjon meg az Isten minden jóságodért, s hosszas földélet legyen érte a bér. És ha majd álljon életednek vége, boldog legyél odafenn a mennybe. Szívemből szeretett, drága édesanyám, aki kiskoromban a karodon hordoztál. Engedd megköszönni sok jó tetteidet, midő mennyasszonyi fátyol öleli fejemet. Kiskoromtól fogva, el a mai napig, soha meg nem szüntek anyai jósági. Tápoltál testben és lélekben, áldjon is meg érte a jóságos Isten. Te tanítottál Isten szeretetre, mindenkit tisztelve a jóságos életre. Ha arcomon néha látta a bút bánatot, a te szerető szíved mindent eloszlatott. Áldjon meg az Isten minden jóságodért, s hosszas földélet legyen érte a bér. És ha majd álljon életednek vége, boldog legyél odafenn a mennyben. Kedves testvérem, rokonok, szomszédok, jó barátok! Búcsúszavakot hozzátok is mondok. Megköszönöm azt a nagy szeretetet, amelyel most engem körülvettetek. Álljad számomra az indulás órája, rá fogok térni a házas élet útra. Hogy milyen lesz életemnek útja, azt egyedül csak a Jóisten tudja. Imádkozzatok hát az Egek Urához, hogy házas életemben adjon boldogságot. Én is imádkozom, Istenemet kérve, legyetek boldogok mindig az életben. Szálljon reátok Isten szent áldása, és ezzel dicsértessék a világ megváltója. Legyen az Istennek dicsőség a mennybe, szerencsésen vittük nagy munkánkat végbe. Szép mennyasszont kaptunk a vőlegény mellé, ők már egybe kálták, örökre egymásig. Na és a mennyasszony megérkezett, tessék jó gazdasszony, fogjon vele kezet. Arra kéri kedves mindnyájukat, fogadja ő is, őt is, mint édes leanyukat. Hogy ő se legyen idegen, ha már idehozta az a kicsi szerelém. Egy kicsit anyósnak. Kedves vendégeknek szeretném mondani a fiasztornál ifjú pár nász nagyok. Azon kívül minden kedves vendégnek asztalokhoz fel vannak írva nevek. Két hölgy fenn segít, hogy... Kedves vendégek! Az ifjú pár nevében és az örömszülők nevében kívánok mindenkinek jó szórakozást! Hölgyeim és uraim, az asztalok meg vannak terítve. Késekkel, villákkal, ízletes pálinkával szépen fel is vannak készítve. Itt van a finom paprikás, mert a magyar ember kiválóképpen szereti, főleg, ha az barátaival érti. Botont vezérünk, amikor ebből bevett, egész Konstantinápoly előtte rettegett.
De most nem állunk Bizánc kapuja előtt, csak az asszonyok előtt próbáljuk menteni a becsületünket. Kedves vendégek, a tálakon nem maradjon semmi, nehogy valaki éhhalál találjon szenvedni. Ha elfogy, szóljanak csak bátran, van még egy félbornyú benne a kamrába. Jó étvágyat, ilyen az új pár! Köszönöm szépen! Szerencsés jó estét! Szívemből kívánok! Minden jó vendégnek, akit itten látok. Szerencsés jó estét mindannyiuknak, no meg azoknak is, akik otthon maradtak. Legelőbb is mindig Isten dicsérjük, munkáinkhoz tőle segítséget kérünk. Bőséges áldását mindenkor reméljük, életünket híven, szava szerint éljük. Igyunk egy jó nagyot szép magyar hazánkra, már nincsen a hazának világon se párja. Isten kalapjának ez a bokrétája, maradjon el tőle háborúk viszálya. Mondjunk az Istenhez buzgó imádságot, hogy tartsa meg szép hazánkot. Adjon tisztes termést, adjon vigasságot, tartson tőlünk távol minden búcs bánatot. És most, hogy bevégeztük Istenhez az imát, bemutatom a gazdag konyhát. Készülnek az étkek, sütfőz a szakásné, jól tud az mindeneket, jobban, mint a papné. A finom ételeket tudja kavargatni, na, de a boroskoncsóból is jókut tudom húzni. Tehát, amint látják, következő tálétel lesz egy nagy métányér, melléje, kanálvillak és minden, ami elfér. És hogy a drága költséget ne egyék magára, lesz még 300 éves kenyérnek karéja. Friss korbász is lesz, vagy vízsli, valami elféle, egy 100 éves kacska tőgye van beleürölve. És hogy a szakásné milyen takarékos, megfőzték a levest, és a csontot eldobni tilos. Néha a csontdarabot vetett hát a lébe, és azt mondta, ilyet a vendégek elébe. Káposzta is lesz marha bömböléssel, 100 éves koca hasai részével. Na de, mint most mondom, kicsit halkan mondom, hogy a házigazda nehogy megharagudjon. Azt mondta nekem ma délbe, hogy szép sarka bora van lenn a pincében. De azt mondja nekem, hogy figyelj, arra kérlek téged, dicsérjed a vendégeknek a jó borvizet. Hát én meg is ígértem neki, hogy dicsérem a jó borvizét, de maguknak csak annyit mondok, abból otthon is van elég. És hogy a jó kívánság állna késsen, kívánok maguknak egészséget. És hogy az meglehessen, szép asszon feleséget. Ügyes felesége legyen a vőlegénynek, kevér torka borja egyre több tehénnek. A fizetés nőjön, a húsára megálljon, és minden csütörtök után rövid péntek várjon. Most, hogy elkínlottam a nehéz sorokat, kívánok maguknak egészséget sokat. Én most megyek a konyhára, és kezdődjön a mulatság mindenki számára. Ilyen az új pár! Kedves vendégek! Íme itt van a finom parasztcsorba, ecetes babéllal, jó nyakon van öntve olajjal és zsírral. Jó eledelez magyarnál, németnél, éjséghelyett többet ér a kapukaszernél. De ahogy én itt sokat ne pakoljak, és a forró tálaktól sebeket ne kapjak, vegyék el kezemből a tálat, máját az ujjam tovább már nem állott. Itt vagy mellettem még, hat felszolgáló vagyunk, azoknak is sütjám a kezét nagyon. Itt van tehát a leves, amelyet adott a jó hús, előttem a szíve, senkinek ne legyen bús. Kösz a muzsikusok! Szóljon hát a Viktus, ezzel dicsértessék az Úr Jézus Krisztus. Jó itt vagyok, ér az újpá! Íme, itt vannak a finom húsok, Pityóka mellette, magyar ember egyik fő eledele. Pityóka és hús a tálakon bőségesen vagyon, éppen ezért az evéshez mindenki jó étvágyjal fogjon. Lustasága miatt ilyen senki ne maradjon, aztán panaszt elénbe senki ne rakjon. Jó étvágyat, ilyen az új pál. Köszönöm szépen!